Sziasztok, én Viktor 123123 vagyok, és itt van velem Nikraft. Halló, halló! És ebbe a videóban bemutatnánk az ilyen kis redstone-os dolgokat. Például az első blokk, ez itt nem kell foglalkozni a háttérbe. Az a redstone blokk, ami ugyanúgy redstone jelet bocsált ki, csak nem kell beaktiválni a rendes redstone-nál. 9 redstone-ból lehet craftolni, és ennyit tudok mondani róla. Például Nick, számolj be te a redstone-ról. A sima redstone az, hogyha aktiváljuk bármilyen redstone, tehát gombbal, karral, redstone fákjával, akkor az 15 blokkig terjed. Láthatjuk, hogy egyre jobban 1, 2, 3, 4, sötétül, és itt ez az utolsó blokk, ameddig eltered, és itt én ide most lerakok egy újat, meg ide, és Nekem 10, ide. én 16-nak számoltam. Jó, én nem vagyok jó matekból. Így, láthatjátok. Akkor. És kiütöm, akkor az ott már elmúlik, ez is, ez itt megy, de az is elmúlik. De akkor szerintem térjünk rá a repeatőre. Itt lehet látni a háttérben, hogy így ilyen szép játékot lehet volna csinálni. Meg arra is jó, hogyha ugye 15 blokkig jó a 16 vagy 15, most mindegy, addig jó a redstone, és akkor ha ráteszel egy olyat, akkor folytatódik. Tehát meg is mutatom, tehát hogy jön mondjuk eddig, itt már láthatjuk mennyivel kisebb, és akkor én ide rakom a repeatert, utána a Viktor oda rakja a redstone, és ugyanolyan erősséggel vagy tovább. De természetesen annak is redstone jelet kell kapnia. Ez itt olyan szép HD-ben néz ki ez a redstone itt. Adjuk már ott. Jó. Akkor a következő az a komperátor, amire igazából még én se szoktam nagyon, nem szoktam használni. Egy ilyen általában én úgy tudom, hogy ilyen automatizált dolgokhoz jó. Tehát, hogy mondjuk valamit automatizálni akarsz, mondjuk hopperra, ahhoz ez kell. De nagyon nem szoktam használni, én is ezt csak tudom. Sokra nem megyünk vele. De ezt kipróbálom vele. Nem fog működni ez, és ezt ugyanígy lehet állítani másodpercekre, nem? Nem tudom, ne tőlem kérdezd. Jó, én ezt nem tudom. A következő az a dispenser. Most én ezt itt telerakom komperátorokkal, láthatjátok. Na, Viktor, mutatod? Hogy én most teleraktam? Aha. Oké, maradj benne. És nézd, hogy mi történik. Mi történt? Elment, meg kidobja. Igen. Tehát, hogy a egy kart, vagy gombot, vagy bármit rakunk rá, akkor ez így elkezd kidobálni. És én mutatok egy olyat, hogy mondjuk egy dizájnolni akartok, akkor veszek egy más blokkot, egy ilyet, meg egy gombot. Tehát kell ugye a dispenser, ezt ide lerakjátok így, ide raktok egy ilyet, így. Ezt megtöltitek, amivel csak akarjátok. Én most nem vagyok ott. Na gyere. Most építettem neked egy hűtőt. Én mindjárt csak... Vagy nyomod és kidobja. Tehát ez kajával, bármivel meg, most mondjuk akkor a... Működik! Micsoda? Jó, nem dobja ki. Na gyere. Jó, már be is vagy ott. Na, állj ide a hűtő elé. És akkor megnyomod a gombot, és rád dob mondjuk egy potit. Hozzávágja. Oké, akkor a következő az a node block, ami elég hasznos. Például ezt ilyen nagy rendszerek által a node block, ami ilyen visszaszámlálókhoz jó. Vagy csapták. Hát, nagyon, nagyon fontos. Mert ez nagyon fontos. Én nem szoktam ilyeneket használni. De
lehet csapdánál is, például így. Jó. Akkor. De én tényleg nem szoktam használni, mert hogy én nem szoktam ilyen nagy dolgokat építeni. Következő a piszton. Ja, még csinálod? Nem még egy piszton. Szóval visszarakom. Na tehát, piszton. Ez most a... amelyik, ez a sticky, vagy ragacsos. Tehát, hogyha rárakunk ide az elejére egy blokkot, és rárakunk egy kart, odrakunk egy kart, és elkezdem húzogatni, akkor tolja magával a blokkot. És húzza magával. Ezzel lehet jó játékot játszani. De viszont, hogyha ide rakok még egy blokkot, akkor azt már nem tolja el. És hát nem húzza vissza, értem. Lehet tologatni minden. De itt pedig, itt meg már nem. Itt már más a helyzet. Várjál. Csube. Tehát, hogyha ez meg a sima piszon, tehát, hogyha ezt meghúzom, akkor kitolja, de nem húzza vissza. Magyarul nincsen, nem van, nincs rajta ragasztó. Pillanat tehát, ragasztó. Tudom bugoltatni magamat. Tehát, adjuk be. Nézd. Lehet ilyen bugoltatni magadat. De az nem jó. Ez nem jön az. A tölcsére. Vele buggolt. Na hát ez nagyon jó. De várjál, még itt van a gomb. Ja, a gomb. De azt szerintem mindenki ismeri. Nem baj. A gomb, ugye, szintén redstone bocsát ki. És ennyi a kar, redstone fákja. Semmi különös nincsen benne. Nagyon egyszerűen megcraftolható a gomb, meg a kar is. A gombot az csak egy kő. Vagy fa, a kart pedig egy bot kell hozzá, nézd már, és egy szokott kő. Azt láttad, hogy kisétáltam belőle? Aha. Itt szépen át lehet rajta buggolni. Akkor a hopper. Várj, ezt rosszul csinálta meg. Tehát, rak le egy ládát valahova. Úgy. És akkor mondjuk én ilyen messziről fogom most belevezetni, ezt nem oda vagy. Így. Tehát mondjuk itt van egy kis platform. Meg is jött. Tehát itt van a kis házikotok, mondjuk ez egy ilyen titkos raktárba visz, beledobjátok bármilyen cuccatokat, és lehozza ide ládába. És ezt shift, úgy tudjátok rárakni, amikor csesztek, hogy ne nyissa ki folytó. A shift, tehát Google. És jó, úgy pakolod. Ugyanúgy, de rendes. És akkor az utolsó, az egy szép design blokk, az a redstone lámpa, mely mondjuk csinálok most egy ilyen kis sötét szobát. Nem tudom, mennyire lesz sötét belül. Gyere már belőle. Ilyen látásod van. Ja, tényleg, akkor iszom tejet. Nem, nincsen. Nekem is elmúlt az a 6 perc. Na, ennyire sötét van, ugye én ide most lefogom, leraktam. Rárakok mondjuk, ez bármi redstone lámpával lehet, hogy mindig égjen, és akkor kapcsolgatni lehet. Hát jó lesz Slendernek, ja, az nagyon menő Slender. Ahogy az úgy pattog. Nem áll. Itt hagylak, hogy szórakozz. Igen. És akkor... építsünk valamit most a végén majd. Valami redstone-ost, hogy tanuljanak. Hát én építek egy titkos ajtót. Jó. Akkor megépítek egy egyszerű TNT ágyút, ha már te most akkor a titkos ajtót akartad. Majd utána bemutatom. Kell repeter. Már van nálam. Tehát kell építőblokk. Te most mit építesz? Olyan kis mini titkos ajtót. Kettő ilyen tehát ugye itt a víz
7 blokkig terjed. 5, 6, 7. Ugye, így. Nem, ezt így eddig. Az ilyen TNT kilövő inkább. Én a szó szerint emberi rakéta. Nem, mert ez nem az emberi rakéta lesz. Tudom. Tehát... ide rakjuk... jó, majd bemutatod. Működik. Mondd egy folytást. Mint a mit csináltál? Hú, de kikos ajtó. Ugye? De és hogy nyitom ki? Sehogy. Én jobbat tudok, majd megépítjük a következő videóban. Mondjuk én megépítettem már. Látták a nézők. Tényleg? Tehát a végére... 1, 2, 3... így... így kell, azt hiszem. Hú, remélem nem rontom ezt. Olyan rég építettem ilyet. Mit csinálsz? Ne nyomd meg! Hülye vagy? Ez nagyon epikus volt. Mondtam, hogy ne nyomd meg. De aztán mégis megnyomtam. Emberi rakéta. Juhú! Istenem, mekkorára kilőtt. Állj fel arra a kőblokkra ott. Állj fel a TNT. Már most én megcsinálom, de... mondom. Amikor begyújtódik, akkor állj a TNT-be, bagassam. Champion! Wahi! Mert le se raktam még a blokkokat. Tudom! Ah! Azt fel fogod robbanni. Azt itt robban! Ja, nagyon epikus, hát most így kell begyújtani. Meg ne gyújtsd! Meg ne gyújtsd! Kíváncsi vagy! Ne! Mi vagy? Mi vagy? Juhú! Azek hogy ott maradt? Ja, az most van ott egy blokk. Hát ez nagyon jó volt! Na, úgy szerintem ennek a redstone-os videónak ennyi is lenne. Én Viktor 1-2-3 voltam, és itt volt valami Nickcraft. Hello!